Vidék kontra Budapest. Az MLS megalapításának történetét feldolgozó részben már említettük, hogy a szövetség igazgató tanácsa 1901. február 5-én osztályozta a szövetségi egyesületeket. Így az első osztályban 5, míg a másodosztályban 8 csapat kezdhette meg a küzdelmeket. Fővárosi bajnokság. Bár a másodosztályban 2 csapat közigazgatási értelemben vidéki volt, azt még az MLS se gondolta komolyan, hogy az általa indított bajnokságok országos szintet képviselnének. Erre bizonyítékként a Budapesti Hírlap 1901. február 6-án megjelent cikkét idézzük. A vidéki egyesületeknek a bajnoki mérkőzéseken való részvételéről szintén mutat be szabálytervezetet a főtitkár, melyet végleges megállapítás előtt véleményadás véget még a vidéki egyesületeknek fognak megküldeni. Budapest ország. Manapság talán sokan azt gondolják, hogy az ország vízfejűsége okán nem vették be a játékba a vidéki klubokat. Ez a prekoncepció véleményünk szerint nem állja meg a helyét, ugyanis a Magyar Királyság teljes lakossága mintegy 16,8 millió fő volt, míg Budapest lakossága 1901-es kiterjedését figyelembe véve 703 ezerre rúgott, tehát az országban élők alig több mint 4%-a élt életvitelszerűen a fővárosban. Budapest vonzereje a történelmi viharok közepette mind a mai napig szinte töretlen maradt. Azonban az ország területe és lakossága jelentős mértékben csökkent. A két tényező együttes hatásaként mára az ország teljes lakosságának mintegy 18%-a budapestinek vallhatja magát. Ma tehát tényként állítható, hogy fejnehéz az ország, de ennek létrejötte semmiképpen nem köthető a labdarúgáshoz. Annak, hogy a vidék labdarúgása rögtön a kezdeti időkben nem csatlakozhatott be a bajnoki küzdelmekbe, talán inkább logisztikai és pénzügyi okai lehettek? Abban az időben a Magyar Királyság területe a brit szigetek méretét némileg meghaladta. Ugyanakkor az ipar komoly előretörése ellenére vasúthálózata fejletlenebb volt. Ez önmagában nem lehet elégséges magyarázat, ugyanis a magyar hálózat a nemzetközi összehasonlításban bőven a jobbak között volt. Pénzügyi kérdések. A másik ok részben az előzővel összefüggésben pénzügyi természetű. Az utazás költségei, a kimaradt munkaórák, akkoriban a szombat is munkanap volt, és a játékosok amatőr státusza egyszerűen nem engedte meg, hogy az utazással együtt minimum egynapos túrákat tegyenek meg a csapatok. Ez egyben magyarázat a már említett két elviekben vidéki csapat szereplésére is. A főváros akkori területéhez közel levő településekről semmivel nem volt hosszabb és költségesebb az utazás, mint egyik kerületből a másikba. Ezen kívül volt egy másik, szintén pénzügyi természetű ok is. Az első osztály meccseit egy kivétellel, a Millenárison játszották, a másodosztály csapatai pedig, hiányos források okán erős feltételezéssel állíthatjuk, szintén itt vívták meg párharcaik többségét. Ennek igen egyszerű oka pedig az, hogy a honikerékpársport abban az időben sokkal nagyobb múltra tekinthetett vissza, így létezett épített pálya, ami a kör által befoglalt tér okán alkalmas volt a futballmeccsek rendezésére is. És részben fedett lelátóval is rendelkezett. Mindez persze nem volt ingyen, mint azt a Pesti Hírlap 1901. április 14-i számában olvashatjuk. A pontos bérleti díjat nem tudjuk, de az igen, hogy a földesúri jog elismerése fejében további 20 korona aranyat tartozik fizetni a bérlő azokon a napokon, amikor nincs rendezvény. Korai elképzelések. A szövetségben már akkor is tudták, hogy a vidék bevonása elemi fontosságú, hiszen szép számmal alakultak sportegyesületek szerte az országban. Magyarország 1901. február 7-én megjelent híre szerint az MLS foglalkozott a kérdéssel. A vidéki egyesületeknek a bajnoki mérkőzésekben való részvételéről szintén mutatott be szabálytervezetet a főtitkár, melyet végleges megállapítás előtt véleményadás véget még a vidéki egyesületeknek fognak megküldeni. Azt sajnos nem tudjuk, hogy mit tartalmazott a főtitkári szabálytervezet, de a Sportvilág 1901. március 3-ai számában Spejl Zoltán írása jó támpontot ad az MLS elképzeléseinek megismeréséhez. Ez a versengés kihat majd a vidékre is, mivel hogy a vidéki egyesületek is részt vehetnek a bajnokságban. Ha a vidéki kerületekbe osztott egyesületek egymás között, s azok küzdelméből kikerült győztes csapatok a főváros győztes csapataival fognak megmérkőzni, élénk lesz az érintkezés, nagy lesz a kontaktus a vidéki egyesületek között és a fővárosiak között.
Ezek szerint az első osztály, ami kifejezetten budapestinek tekinthető mellett, már terveztek területi jellegű vidéki bajnoki küzdelmeket is. Kutatásaink szerint ez azonban ekkor még csak utópia volt, hiszen a másodosztály kiterjesztésére egészen az 1907-1908-as bajnokságig kellett várni. Országos tervek, lokális tettek. A késlekedés minden okát nem ismerjük, de találtunk egyet, ami jelentős akadálya lehetett a vidék teljes bekapcsolódásának. A Nemzeti Sport 1905. július 16-ai száma a következőket írja. Annak idején mi, és sajnos csak egyedül mi, ismételten rámutattunk arra a visszásságra, amelyet annak a délvidéki bajnokságnak a szövetségen kívül való lejátszása teremtett. Mert ha bár a küzdelemben részt vett csapatok nem is tartoznak a Magyar Labdarúgók Szövetségének kötelékébe, mégis minden mélyebben gondolkodó sportember előtt tiszta dolog az, hogy az MLS, mint egész Magyarország labdarúgó sportjának legfelső és egyetemes fóruma nem hunyhat egyszerűen szemet a fölött, hogy midőn ő a jóváhagyott és a magyar sportegyletek óriási többsége által is elismert alapszabályai szerint, hogy úgy mondjuk egyedüli törvényes képviselője egész Magyarország labdarúgó sportjának, akkor az ország egy részének legklasszikusabb bajnoki viadalát egy magántestület, a Temesvári Futballklub minden felsőbb megbízás nélkül kiírja és megrendezze, pláne abból a célból, hogy a mérkőzések folyamán összép hozott egyletekkel egy külön déli szövetséget alkosson. MLS az országos szervezet. Ez tehát nem volt gyors menet. Az MLS ugyan már 1904-ben kialakította 6 vidéki kerületre osztott koncepcióját, de a pénzügyi problémák és a különutas kezdeményezések miatt a bajnoki küzdelmek csak 1907 őszén indultak el. Északon és nyugaton a kerületi bajnoki mérkőzések 1907. október 13-án szinte egy időben kerültek megrendezésre. A déli és keleti kerületben azonban nem kezdték el ezen az őszön a bajnokságot. Végül az eredeti elképzelés csak az 1909-1910-es bajnokságra valósult meg, amikor az észak-dél-kelet-nyugat négyeshez csatlakozik a pestvidéki és a dunántúli kerület is. Miközben megmutatjuk az 50 elsőként alapított klubot, bajnoki rendszerbe történő csatlakozási sorrendjüket, nézzük meg, hogy a körzeti jellegű bajnokságok hogyan tagozódtak be a bajnoki rendszerbe. Ahogy azt Spejdl Zoltán már 1901-ben felvázolta, marad továbbra is a két osztály, amit 7 csoportra osztottak. A korábbi másodosztály mellé felvették az északi, déli, keleti, nyugati, dunántúli és pestvidéki területeket. Sok volt a visszalépés, meccslemondás. Azaz még mindig nem működött problémamentesen a vidéki futballélet. Ezzel együtt is kimondhatjuk, hogy az MLS 1910-re lett ténylegesen országos hatáskörű szervezet. A bemutatott bajnoki rendszer, kiegészülve közben alsóbb osztályokkal is, egészen a II. Világháború végéig fennmaradt. A későbbiekben még sok változtatás történt ugyan, de az alapfelállás döntően nem változott. Az első két osztály országos, míg az alacsonyabb osztályok területi jelleggel működtek, és működnek a mai napig. Erre a korai időszakra emlékeztet a vidék bajnoka kifejezés, amely korábban ténylegesen létező és jutalmazott cím volt. Mint elnevezés fennmaradt, de a rendezés változtatásaival később új értelmet nyert. A kifejezést az adott bajnoki évben legjobb eredményt elérő vidéki klub jelzőjeként használták. Érdekességként megmutatjuk, hogy a ma 2019 őszén az első és másodosztályban szereplő klubok mikor kezdték el a küzdelmeket az MLS szervezése alatt indított bajnokságok valamelyikében. Összegzés. Kutatásaink alapján megállapíthatjuk, hogy a vidék bekapcsolódása a hazai futball vérkeringésébe nem volt egyszerű feladat. Bár a logisztikai és a pénzügyi kérdések is problémát jelentettek, a legnagyobb nehézséget vélhetően egyes vidéki egyesületek ellenállása jelentette. Talán önállóságukat féltették, vagy városuk szerepét Budapesthez mérve nem tartották helyénvalónak a főváros irányítását. Ma már csak találgathatunk, de igaz, sok-sok év alatt végül a vidéki labdarúgás is elindult a csúcs felé vezető rögös úton. De ez már egy másik futballhistória. Ha tetszett a videó, kövess bennünket Facebookon, iratkozz fel YouTube csatornánkra, és ha támogatni szeretnél bennünket, ezt a videó alatt található Patreon linken keresztül megteheted.